Tisztelettel köszöntöm Önöket. Engedjék meg, hogy egy rövid összefoglaló tájékoztatást adjak a tegnapi, a 2022. május 26-ai képviselőtestületülésnek a fontosabb eseményeiről, fontosabb döntéseiről. Lévén, akik nézték esetleg az élő közvetítést, egy felvételről nézik esetleg a képviselőtestületüléséről készült felvételt, az nem feltétlenül lesznek tisztában azzal, hogy mely döntések, vagy milyen döntések születtek az ülésen, lévén, hogy nagyon sok olyan döntés volt, ami igazából érdemi vitát, vagy hozzászólást nem indukált a képviselők között. Az ülés elején képviselőtestület döntést hozott arról, hogy a TOP plusz Európai Uniós forrásokból megnyíló pályázati lehetőségek közül a helyi térségi turizmusfejlesztés pályázati kiírásnak az első beadási körére pályázatot kíván benyújtani Bajaváros önkormányzat. A Petőfi-szigeten egy szabadtéri színpad, egy viszonylag nagyméretű 500 négyzetméter, közelvetőleg 500 négyzetméter alapterületi szabadtéri színpad, illetőleg ehhez kapcsolódóan egy hozzávetőlegesen 400 férőhelyes mobillelátó rendszer nézőtér kialakításával pályázna. Erre vonatkozóan korábban együttműködési megállapodások kerültek megkötésre több bajai helyi szervezettel, alapítványokkal és egyéb szervezetekkel, akik majd nyilván, hogyha nyertes pályázatról beszélhetünk, akkor tartalommal is megtölthetik, rendezvényekkel élővé tehetik ezt a helyszínt, ami a rendezvénytéren lenne, egyébként a Petőfi-szigeti rendezvénytéren, a turisztikai központ mögött, és a pályázat tartalmazza nem csak ezeknek a létesítményeknek a megépítését, hanem az ehhez kapcsolódó kiszolgáló infrastruktúrának a megvalósítását, gondolok itt közművek, elektromos és vízbetáplálás megépítésére, kiépítésére, ami például rendezvények idején akár mondjuk a mosdóknak, a ideiglenes mosdóknak, vagy éppen büféknek, vagy egyéb létesítményeknek a működtetését teszik lehetővé, vagy éppen akadálymentesítés kiépítésére is sor kerül ennek a projektnek a keretében. Ennek a pályázatnak a megcélzott támogatási összege az 450 millió forint, tehát erre pályázik a város, hogy ezt a létesítményt, vagy erre az összegre pályázik, hogy megépítesse ezt a létesítményt. Döntés született az ülés elején szintén a 2022-23-as óvodai nevelési évre vonatkozó csoportszámokról, tehát hogy mennyi óvodai csoportot kíván az önkormányzat ebben a mint fenntartó nevelési évben majd indítani, illetőleg az egyes óvodai csoportokban a jogszabályban, a nemzeti köznevelésről szóló törvényben meghatározott maximális létszámoktól engede, csoportlétszámoktól felfelé engede eltérést. Ez ugye indokolt lehet abban az esetben, hogyha mondjuk egy folyamatos felvételről beszélünk óvodai ellátás kapcsán, tehát hogyha évközben mondjuk egy már jogszabály szerint maximális csoportlétszáma működő csoportba érkezne új felvételi kérelem, akkor is lehessen teljesíteni ezeket a kérelmeket, és el lehessen látni ezeket a gyermekeket. Jelentős változás a korábbi évekhez képest sincs, illetve egyáltalán nincs. Jövőre is, tehát szeptembertől is, vagy jövő nevelési évben is 36 csoporttal fog indulni a 8 óvodai tagóvoda, ami jelenleg önkormányzati fenntartásban működik, és a maximális csoportlétszám az pedig az egyes óvodai csoportokban legfeljebb 30 fő lehet, de alapesetben egyébként a jogszabály szerinti maximum 25 főről beszélünk. Több hozzászólást vagy vitát indukált a képviselőtestület és szervei szervezet és működési szabályzatáról szóló önkormányzati rendelet felülvizsgálata. Ez a rendelet azért került felülvizsgálatra, mert ugye, mint Önök is tudják, május 1 napjától az országgyűlés törvényt hozott arról, hogy Baja város önkormányzat az megyei jogú város, és megyei jogú város önkormányzataként működhet tovább. Erre vonatkozóan a törvény igen szűkszavú, az indokolása is viszonylag szűkszavú. Sok kérdés felmerült az elmúlt időszakban a lakosság részéről is egyébként, hogy milyen jellegű feladatok, milyen jellegű kötelezettségek, jogosítványok, előnyök származnak, illetőleg vonatkoznak a városra ezentúl, vagy ezt követően ebből a jogállásból következően.
akit esetleg érdekel ez az előterjesztés, ami ugyan a rendelet módosításra, vagy rendelet felülvizsgálatára irányult elsősorban, viszont első részében részletesen számba veszi azokat a jogosítványokat, kötelmeket, amelyek az önkormányzatra vonatkoznak, vagy vonatkozhatnak. Több olyan feladat van, illetve nagyon sok olyan feladat van, aminek majd csak a 24-es önkormányzati választásoktól kezdődően, illetve az új felálló képviselőtestet, vagy akkor már közgyűlésnek kell gondoskodnia, de így is nagyon sok olyan nyitott kérdés van, amire egyébként állásfoglalást is kértünk a Bács-Kiskun megyei kormányhivataltól, mint felügyeleti szervünktől. Ők egyelőre nem adtak állásfoglalást, hanem a miniszterelnökséghez továbbították a kérelmünket, tekintettel arra, hogy sok olyan kérdés merült fel, amit, mivel Baja ugye nem egy magában, hanem Esztergom városával egyidejűleg kapott ugyanezen jogszabályon megyei jogú városi rangot. Szerette volna a kormányhivatal, hogy egységesen, országos egységes álláspontot képviselnek a megyei kormányhivatalok is, illetőleg, hogy egységes információval rendelkezzen a két érintett település. Úgyhogy egyelőre úgymond a saját kútfőből és azokat a döntéseket tudta tegnap meghozni a képviselőtestület, amiben úgymond a jogszabályból egyértelműen kiolvashatóak voltak, és amelyeket biztonsággal el lehetett fogadni a képviselőtestületnek. A maga a rendelet, igazából az SMS rendelet, az érdemben nem jelentett a jelenleg hatályos, vagy a tegnapi napig hatályos SMS rendelethez képest újdonságokat, leginkább tényleg a megyei jogú városi jogállásból és a képviselőtestet ezzel kapcsolatos szerveinek ezzel kapcsolatos elnevezéseiből eredő átvezetéseket tartalmazta. Ehhez képest képviselői módosító indítvány is érkezett be a rendelettervezettel kapcsolatosan, illetve ugyanez a képviselő László Károly bizottsággyűlésen is tett a módosító indítványt, amit a bizottság támogatott. Ez utóbbit egyébként a polgármester asszony előterjesztén befogadta. Ezek részben kisebb jelentőségű, tehát ilyen ülésrenddel, illetőleg kamerák elhelyezésével, felvételek készítésével kapcsolatos rendelkezések voltak. Ami nagyobb horderejű volt, úgymond, az a polgármester részére az SMS rendelet mellékletében képviselőtestület által átruházott hatáskörök közül többnek az elvonását tartalmazta a képviselői előterjesztés szerint. Ezek olyan gazdálkodással kapcsolatos napi szintű vagy napi munkát megkönnyítő, lehetővé tévő rendelkezések, amelyek elvonása és képviselőtestülethez való visszakerülése gyakorlatilag az önkormányzati, a hivatali napi munkát akadályozta vagy veszélyeztette volna. Gondolok itt arra, hogy olyan jogszabályi határidők vagy olyan szerződéses és egyéb határidők mellett kell dolgozni, amelyek adott esetben azonnali vagy egy-két napon belül meghozandó döntéseket jelentenek, ami, hogyha a képviselőtestület gyakorolja ezeket a hatásköröket, és nem a polgármester, ahogy jelenleg ugye átruházta rá a testület, akkor gyakorlatilag fennakadások lehetnek, illetőleg szélsőséges esetben képviselőtestület mondjuk nem tud összeülni, nem tudja a döntést meghozni, akkor veszélybe is kerülhetnek ezeknek a feladatoknak az ellátása, és emiatt akár hátrány is érheti az önkormányzatot, akár mondjuk egy áfa befizetés késedelmes teljesítménye kapcsán, ugye olyan jellegű mulasztási és egyéb jogkövetkezmények léphetnek elő, amelyek egyértelműen nem kívánatosak, vagy éppen projektekben, fejlesztési ügyekben szenvednének késedelmet a tennivalók, amelyek megint csak a projektek befejezését, a végrehajtását veszélyeztethetnék. Részletesen kifejtettem a szakmai jogi álláspontomat a képviselő úrnak a módosító indítványáról az ülésen. Van a felvételekről ez visszanézhető. Azt gondolom, hogy voltak olyan elemei ennek a módosító indítványnak, amelyek egyértelműen, hogyha elfogadta volna a képviselőtestet, akkor törvénysértő helyzetbe hozták volna az önkormányzatot, illetve a képviselőtestületet, úgyhogy végül is erre nem került sor az ülésen. A május ülésen hagyományosan számos beszámoló, tájékoztatót és ilyen jellegű előterjesztéseket tárgyal a képviselőtestület. Ezek nem igen kaptak vitát, nyilvánosságot talán amiatt, hogy nem generáltak hozzászólási szándékot a képviselőkből. Röviden talán ismertetném ezeket, ilyen felsorolási jelleggel. Hagyományosan ilyenkor számolnak be azok a közalapítványok, amelyekben az önkormányzat alapítóként akár egyedül, mint például jelen esetben tegnapi ülésen a
Baja Városért és Egészségért közalapítvány, amelynek az önkormányzat az alapítója, számolt be, de beszámolta a Magyarországi Németek Általános Művelődési Központja intézmény fenntartós működtető közalapítvány és a tavalyi évi működéséről, ugye ebben is az önkormányzat több más szereplővel együtt alapító tag, és hagyományosan a május ülésen számol be az elmúlt évi tevékenységéről ez a közalapítvány is. De ilyenkor számolok be például én az elmúlt év belső ellenőrzési eredményéről, belső ellenőrzési jelentéseiről, amit ugye az önkormányzatnál, önkormányzat költségvetési szerveinél, így akár a hivatalnál is, akár önkormányzat gazdasági társaságainál, ugye kötelező törvény alapján belső ellenőrök dolgoznak, független belső ellenőrök külsős cégből, és az ő általuk végrehajtott ellenőrzések tapasztalatairól számolok be ilyenkor a zárszámadás elfogadását megelőzően a testület részére. Szintén beszámoló volt az önkormányzat tagságával, vagy éppen gesztorságával működő önkormányzati társulások munkájáról. Tegnapi ülésen így beszámolt polgármester asszony, aki a Homokhátsági Regionális Hulladékgazdálkodási Önkormányzati Társulásban képviseli az önkormányzatot, illetőleg a Felsőbácskai Szilárd Hulladék Lerakó Önkormányzati Társulásban. Szintén ő képviseli az önkormányzatot. Ezeknek a munkájáról számolt be, vagy beszámolt Hajdú Miklós alpolgármester úr, a Bajai Kistérség és Családsegítő intézményfenntartó társulásnak a 21 évi tevékenységéről. Ugye ez az a társulás, ami Baja város gesztorságával, Baja központtal működik, fenntartja a sokak által ismert Bajai Kistérségi Családsegítő és Gyermekjóléti Szolgálatot, mint költségvetési szervet, amely ellát alapvető családsegítő és gyermekjóléti feladatokat Baján és még 4 más társult településen, valamint emelt szintű szakszolgáltatásokat az egész Bajai járás területére, mivel Baja, mint járás székhely központ köteles ezen feladatokról is gondoskodni, és ezen társulás keretében ezzel a fenntartott intézmény útján látja el ezeket a feladatokat. Szintén volt még beszámoló tegnapi ülésen, igazából mérleg beszámolókról beszélünk, tehát pénzügyi, gazdasági beszámolókról, önkormányzat részvételével működő hulladékgazdálkodási cégek, mint az FBHMP Nonprofit Kft., vagy ami ugye nálunk közszolgáltatói feladatokat lát el, vagy a Vertikál Közszolgáltató Nonprofit Zrt., amelyben az önkormányzat részesedéssel rendelkezik, számolt be, terjesztette a képviselőtestület elé a 2021. évi mérleg beszámolóját. Szintén a májusi ülésnek úgymond hagyományos napirendi pontja a kizárólagos önkormányzati tulajdonban lévő gazdasági társaságok vezető tisztségviselőinek, ügyvezetőknek, vezérigazgatónak a munkájának az értékelése az elmúlt évre vonatkozóan. Ilyenkor dönthet a képviselőtestület arról, hogy ad-e, és ha igen, akkor milyen jellegű jutalmat a vezető tisztségviselőknek. Ennek egy belső szabályozója van, amit a képviselőtestület hagyott jóvá, egy javadalmazási szabályzatként hivatkozott dokumentum elsősorban, ami szabályozza ennek a menetét. Az egyes vezető tisztségviselők ilyenkor készítenek gyakorlatilag az elmúlt évi munkájukra egy önértékelést, ezt a saját gazdasági társaságok felügyelő bizottságának a javaslatával a pénzügyi városfejlesztési és városüzemeltetési bizottság elé terjesztik. A bizottság dönt arról, hogy milyen javaslattal él a képviselőtestület felé, kíván-e vagy javasol-e a képviselőtestületnek jutalmat megállapítani, és hogyha igen, akkor mennyit. Nincs kötve a felügyelőbizottság javaslatához, viszont a képviselőtestület sincs kötve a pénzügyi bizottság javaslatához, tehát maga a munkáltatói jogkör gyakorlója a képviselőtestület, ő az, amelyik meghozza a döntéseket ebben a kérdésben. Tegnapi napon a Bajai Kommunális Szolgáltató Nonprofit Kft. Ügyvezetője Ott Mátyás részére 6 havi jutalom megállapítását hagyta jóvá a képviselőtestület, a Baja Kert Nonprofit Kft. Ügyvezetője Burszki Darinka Magdolna részére 3 havi jutalom kifizetését, a Baja Marketing Kft. Ügyvezetője Németh István részére pedig szintén 6 havi jutalom megállapítását javasolta. Ezek az előterjesztések nem
váltottak ki vitát, hogy hozzászólási szándékot. A Baja Vagyon ZRT vezérigazgatója, Posga Imre esetében ott vita bontakozott ki. A pénzügyi bizottság a felügyelőbizottság javaslatától eltérően, amely 6 havi jutalom kifizetésére tett javaslatot, nem javasolta a képviselőtestületnek, hogy jutalom kerüljön megállapításra. A képviselőtestületi ülésén ezt vitatták többen is, elhangoztak ugye ellenérvek pro és kontra, a módosító indítvány is került elő, hogy vezérigazgató részére 6 havi jutalom mégis kerüljön megállapításra. Végül a képviselőtestület a módosító indítványt nem támogatta, és az eredeti PVVB, tehát a pénzügyi bizottsági javaslatot, hogy ne kerüljön jutalom megállapításra, erre vonatkozóan hozott döntést a tegnapi napon. Döntés született szintén egy nagyon fontos kérdésben tegnapi napon, ez pedig a Turisztán Múzeum és Bácskai Művelődési Központnak még korábban tavasszal kiírt igazgatói pályázatát, bírálta el a pályázati kiírását, bírálta el a képviselőtestület. Egyetlen egy pályázó volt ebben az eljárásban, az intézmény jelenlegi igazgatója, N. Kovács Zita igazgatóasszony pályázott. Ugye május 31-ig szólt jogszabályok alapján az ő igazgatói kinevezése, emiatt volt szükséges ugye a pályázat kiírására még márciusban. Gyakorlatilag valamennyi közbenső véleményező szerv értve ez alatt azt a szakmai bizottságot, amelyet ilyenkor jogszabályok alapján létre kell hozni, vagy éppen az EMMI kulturális államtitkárságát, maximálisan támogatta a igazgatóasszony pályázatát, és a képviselőtestület is úgy értékelte, hogy nagyon jó kezekben van az intézmény, és egyhangú szavazással megerősítette intézményvezető asszonyt, igazgatóasszonyt ebben a tisztségében. További 5 évig, tehát 2027. május végéig N. Kovács Zita igazgatóasszony tölti be továbbra is az intézményvezetői pozíciót. Elfogadta a képviselőtestület egy 2019-es nagyon fontos alapdokumentum, a szociális szolgáltatás tervezési koncepció felülvizsgálatára vonatkozó előterjesztést, illetve az új szociális szolgáltatás tervezési koncepciót. Ez egy olyan jellegű dokumentum, amely összefoglalja az önkormányzat valamennyi jelenleg ellátott feladatát, azt, hogy szociális téren, tehát valamennyi jellegű kapcsolódó, akár szociális ellátások, pénzbeli szociális, vagy természetbeni szociális ellátások, gyermekjóléti, gyermekvédelmi ellátások és minden olyan kapcsolódó ellátás, amit az önkormányzat maga, vagy éppen szerződött partnerrel, tehát ellátási szerződés alapján, mondjuk például a Cédrus Református Egyesített Intézménnyel, vagy más ilyen szervekkel útján lát el, vagy éppen más önkormányzatokkal közösen lát el, mint az előbb említett Bajai Kistérségi Családsegítő és Gyermekjóléti Szolgálat, vagy éppen más civil szervezetek segítségével, akár azok támogatásával látja el. Tehát ez egy nagyon szerteágazó szféra, nagyon sok tennivalóval, nagyon sok szereplővel. Ez a dokumentum egyrészt összefoglalja, hogy hol is tart az önkormányzat, és kitűzi azokat a célokat is, hogy hova kell eljutnia itt már, kitekintéssel arra, hogy a megyei jogú városi jogállásból adódóan majd egy-két területen 24-től ugye milyen többletfeladatok lesznek kötelezőek, vagy éppen, hogyha van igény, akkor abban az esetben kell biztosítani ezeket. Ennek a dokumentumnak az előkészítése már hónapok óta zajlik a hivatalomban, most kivételesen nem külső szervezet készítette el ezt a felülvizsgálatot, hanem a hivatal bevonta valamennyi helyi szereplőt, illetve azokat a szereplőket is, akik nem helyben látják el az önkormányzata munkájának a segítését, és azt gondolom, hogy egy olyan dokumentum kerülhetett a képviselőtestület elé, amely megfelel nem csak a jogszabályi követelményeknek, hanem tényleg egy magas szintű dokumentum. Én biztatok bátran bárkit arra, hogy akit érdekel ez a terület, vagy ez a szféra, hogy milyen jellegű feladatot lát el az önkormányzat, az ebből a dokumentumból szinte teljes körülön meg tudja ismerni. Szintén egy ilyen jellegű alapdokumentum, ami eddig nem volt, de innentől kezdve úgymond lesz, és ha egyelőre még nem is kötelező, de előbb-utóbb minden önkormányzat részére várhatóan egy elvárás lesz, hogy rendelkezzen fenntartható energia és klíma akciótervvel, aztán rövidített nevén, vagy közismertebb nevén talán is elmondanám, ez a SECAP
mozaik szóból eredő rövidítés, tehát ez a, talán így többen találkoztak már vele. Ezt a dokumentumot az önkormányzat most nem maga készítette, hanem Európai Uniós forrásból a Bács-Kiskuményei önkormányzat nyert el támogatást arra vonatkozóan, hogy a megyei települések részére ilyen jellegű szekapokat egyediesítve települési szintre elkészítessen. Ehhez kapcsolódóan az önkormányzat, a megyei önkormányzattal és más megyei városok önkormányzatával egy konzorcium megállapodásban készítette végül is ezt az akciótervet, amely majd szintén megtekinthető lesz a honlapunkon. Ezt az akciótervet, ez ugye gyakorlatilag azon feladatokat veszi számba, amit az önkormányzat meg tud és majd meg is kell tennie 2030-ig egyelőre kitekintően, akár a kibocsátás csökkentés, a fenntarthatóság, a zöld energiák, egyáltalán a város globálban történő fenntarthatóságának biztosítása érdekében tartalmazza azt, hogy hol tart a város szintén, és azt is, hogy milyen jellegű feladatokat, akár milyen határidővel kell majd megvalósítani, milyen jellegű projekteket kell ennek érdekében végrehajtani. A szekapot évente felül kell majd vizsgálni, tehát ez egy élő dokumentum lesz a reményeink szerint, és minden évben a képviselőtestületnek az aktualizálásokat el kell végezni rajta. Várhatóan a későbbiekben ez a dokumentum például feltétele lesz annak, hogy egy önkormányzat akár közvetlen elérési uniós forrásokra is tud pályázni, vagy más olyan állami forrásokra, amelyek környezetvédelmi vagy energiahatékonysági beruházásoknak a megvalósítását szolgálják. Ehhez a dokumentumhoz kapcsolódóan egyébként csatlakozott, vagy kifejezte a képviselőtestület a szándékát, hogy csatlakozik a Polgármesterek Klíma és Energiaügyi Szövetségéhez, egy nemzetközi szövetségről beszélünk, amely több ezer önkormányzatot tömörít világszerte, 57 országból jelenleg, tegnapi napon meghozott döntés alapján Vajváros önkormányzat is csatlakozik ehhez a szövetséghez. A SZEKAP ehhez a szövetséghez tartozáshoz is szükséges, másrészt onnan is olyan tudást, illetőleg olyan tapasztalatokat lehet majd szerezni a város részére, amelyek várhatóan segítik ennek a területnek a jelentős fejlődését. Szintén nagyon fontos előterjesztés volt tegnap, megint csak nem kapott olyan nagy hangsúlyt, mert a polgármester asszony ismertette az előterjesztés indokait a nyilvánosság részére is, ez az ingyenes helyi közösségi közlekedés, tehát az ingyenes helyi buszközlekedés biztosításának érdekében, biztosíthatóságának érdekében felterjesztéssel ér az önkormányzat az országgyűléshez, illetőleg a technológiai és ipari miniszterhez a tegnapi képviselőtestületi ülésen meghozott határozat alapján. Kérni fogjuk a személyszállítási szolgáltatásokról szóló törvény módosítását és más kapcsolódó jogszabályok módosítását annak érdekében, hogy valóban jogok legyen az önkormányzatoknak, így Baja város önkormányzatának is arra, hogy ingyenesen tudjon biztosítani személyszállítási közszolgáltatást, ugyanis e tekintetben most jelenleg jogvita van az önkormányzat és a minisztérium között, eltérőek az álláspontok. Ezen eltérő álláspontok miatt volt szükséges annó ugye a regisztrációs jegy bevezetésére, ami egy, nyilván egy kényelmetlenség az utazni kívánó polgárok számára, de egyelőre egy szükséges rossz. Próbáljuk egyre több helyről beszerezhetővé tenni ezt a jegyet. Tegnapi napon e tekintetben egy jelentős előrelépés történt. Tegnapi naptól működik az az online felület, ahol pár kattintással mindenképp tud magának, hogyha okostelefonja van, akkor például egy okostelefonra egy egyszerű regisztrációval egy ilyen online formátumú, tehát egy ilyen virtuális regisztrációs jegyet is generálni magára a telefonjára. Erre vonatkozóan a rendszer adatot nem kezel, tehát ezen a webes felületen megadható, vagy meg kell adni a nevet, a lakcímet, illetőleg az e-mail címet, ahova a regisztrációs jegy megküldését kéri a polgár, és akkor gyakorlatilag egy pár másodperc alatt erre az e-mail címre meg is kapja a generált jegyet, ami utána a telefonján tárol, és felszálláskor tudja mutatni, vagy amikor ellenőrzik az utazás során a kalauzok, akkor fel tudja mutatni ezt a regisztrációs jegyet, amit ugyanúgy el fognak fogadni a buszon, mint a hagyományos papír alapú jegyet, ami
jelenleg egyébként itt a hivatalban vehető át, illetőleg a Turinform irodában a tér másik felén, de tárgyalásban vagyunk más szervekkel, magyar államvasutakkal, vagy éppen olyan üzleteket próbálunk megkeresni, akik tudják majd ezeket a jegyeket, nem azt mondom, járusítani, mert ugye ingyen elviheti bárki, de akármikor, tehát akár hétvégén is hozzáférhetőek legyenek ezek a jegyek minél szélesebb körben a városban, vagy akár egy ide látogató turista, vagy egy nem helybeli polgár is tudja bármikor ezeket beszerezni. Döntés született a tegnapi napon, arra vonatkozóan is, ez még a költségvetés elfogadásakor, tehát a februári ülésen merült fel igényként, hogy a egyéni választókerületekben a képviselőknek legyen lehetőségük arra vonatkozóan, hogy ilyen azonnali beavatkozást igénylő városüzemeltetési jellegű problémákat meg tudjanak oldani a hivatallal, az önkormányzattal, anélkül, hogy mondjuk akár fogadóórákat megvárva, összegyűjtve mondjuk képviselőtestületi ülésen sorolják el az ülés végén ezeket a problémáikat, és akkor kezdődik meg az intézkedés. Lehetőség lesz a képviselőknek tegnapi döntés alapján arra, hogy ezt a választókerületenként jelenleg 1 millió forintos kerettel, gyakorlatilag ők maguk határozzák meg, hogy ez mire legyen az adott választókerületben elköltve. Június ülésen majd egy költségvetés módosítás kapcsán ez választókerületenként egyébként 5 millió forintra fog nőni választókerület, minden egyes választókerületben. Tehát képviselőtestet arról hozott tegnapi döntést, és szabályozta azt az eljárásrendet, hogyha egy képviselő a saját választókerületében ilyen jellegű problémát észlel, vagy ilyen bejelentést kap mondjuk egy polgártól, tudja kezdeményezni haladéktalanul ennek a hivatalban, a megfelelő szervezeti egységnél az orvoslását. A hivatalnak szintén egy néhány napos határideje lesz, hogy érdemben megvizsgálja, amennyiben valóban szakmailag indokolt, akkor ugye pár napon belül át kell futtatnia a kötelezettségvállalás dokumentumait, a polgármester asszony aláírja, és gyakorlatilag megtörténik a beszerzés, a kijavítás, vagy éppen az a fajta orvoslása a problémának, ami sok esetben a képviselőtestület ülésén azt gondolom, hogy kicsit ilyen talán feleslegesen is kerül a testület elé, tehát sok képviselő előszeretettel olvassa fel az általa összegyűjtött problémákat, vagy mondja el az ülés végén. Nyilván érthető, hiszen mégiscsak a feladata a saját polgárait, vagy a választópolgárait képviselni a körzetében, viszont nem mindegyik olyan súlyú, és azt gondolom, hogy némelyik nagyon gyorsan orvosolható probléma, hogyha nem kell megvárni ezzel a képviselőtestet havi ülését, hanem akármikor, amikor ez felmerül, akkor a hivatalban megfelelően lehet ezt kommunikálni, a hivatal mellé tudja tenni a költségvetési forrást rögtön ennek az előirányzatnak a terhére, és meg lehet oldani a problémának a kijavítását, és így a polgároknak sem kell adott esetben akár több hónapot várakoznia egy egyszerű probléma, mondjuk egy padnak a hiánya, vagy éppen egy olyan kátyú eltüntetésének az ügyére, ami igen zavaró lehet a napi életben. Döntés született arról, hogy a Bajai Polgárőr Egyesület a Szegedi út 80 szám alatti önkormányzati ingatlanba tud átköltözni. Ez az egyesület jelenleg az Árpád utca 80 egy kis irodahelyiséget használ, az önkormányzat ingyenesen biztosítja nekik ezt az irodahelyiséget, de ez a helyiség egyrészt nagyon rossz állapotban van már, másrészt pedig kicsi is, alig 20 négyzetméteres. Ez az ingatlan, amely egy korábbi pályázatban egyébként felújításra került részben. Ez talán többen úgy könnyebben meg tudják azonosítani, hogy a bográcsos körforgalom mellett a dombon a lakó övezet felé, ott a domb tetején látható épület, az ajfogó fal mellett. Ez egy önkormányzati tulajdonú ingatlan, amit korábban közösségi célokra közösségi házként használt a Bajai Cigány Önkormányzat. Ez a funkció már megszűnt, időközben üressé vált az ingatlan, téli időszakban szoktuk időnként használni, például hajléktalanok átmeneti ellátásához kapcsolódó, vagy más ilyen jellegű feladatokhoz. Most a Polgárőr Egyesület ezt használatba kapja az önkormányzattól határozatlan időre, ingyenes használatba, és remélhetőleg ezzel egy olyan
háttérinfrastruktúrát tudunk nekik biztosítani, ami megfelelően segíti az ő napi munkavégzésüket és azt a széleskörű feladatellátást, amit ők itt a városért végeznek, mint egyesület ugye ingyen és bérmentve tagok szabad idejében. Döntés született végül még alapítványoknak a támogatására vonatkozóan. Igazából ezek olyan úgymond hagyományos, leginkább működési jellegű támogatásokat jelentenek, amelyek a város életében működő alapítványok, civil szervezetek működését segítik, akár közművelődési területen, akár a színházakra gondolva, színház, tehát Bajai Színházért alapítvány, vagy éppen a Rábl Színpad és Zenei Közösség munkáját ugye nagyon sokan mindenki szinte ismeri. Az ő működésüket segítő döntések voltak ezek, vagy éppen a Vizuális Iskola működtető alapítvány is részesült többféle jogcímen támogatásba. Duna Népművészeti Alapítvány megint csak egy közismert város életében meghatározó jellegű alapítvány, vagy akár a sport területén lehetne kiemelni mondjuk a Ponty-Porontyi Alapítványt, vagy éppen a labdarúgás utánpótlásáért alapítványt. Ugye itt bizottságok rendelkeznek pályázati előirányzatokkal az önkormányzat költségvetése terhére. Ezeket az elnyert pályázatokat a bizottságok javasolták a testületnek, hogy kerüljenek megkötésre azok a támogatási szerződések, amelyek lehetővé teszik, hogy ezek az alapítványok megkapják azokat a több százezres, vagy éppen mondjuk a LUA esetében 2 millió forintos működési támogatást, ami lehetővé teszi az ő első fél évi működésüket, illetve azokhoz segítséget nyújt még így utólag is. Köszönöm szépen a megtisztelő figyelmüket, és köszönöm, hogy adhattam egy ilyen rövid tájékoztatást a tegnapi ülés történéséről. Köszönöm.